Még a múlt nyáron megszületett bennem egy erős érzés, ami valamiféle szükségből és vágyból fakadhatott. Tudtam, mert a zsigereimben éreztem, hogy el fogok utazni. De azt nem tudtam, hogy hova, mikor és miért. Hova utaznék, kivel, és pont most, és még hasonló kérdések sora merült fel bennem. De úgy tűnik, hogy igen, pont most, a barátaimmal Ecuadorba. Kiderült, hogy az egyik barátomnak van egy földje Ecuadorban, a Fruit Heavenben, ami egy vegán közösség. Még ő sem járt ott, és úgy érezte, most jött el az ideje, hogy kialakítson ott is egy életteret. Így négyen útra keltünk. Nagyon érdekes egybeesés, hogy mindezek előtt fél évvel kezdtem el rendszeresen dél-amerikai zenéket hallgatni. Amikor már megvolt a repjegyünk, meglátogattam és elbúcsúztam a családtagjaimtól és a barátaimtól. Az utolsó hetek ezzel teltek. Család, barátok, még több barát, jelmezes buli, kirándulás, gombaszedés, búcsúbuli. Nagyon szeretetteljes és megható volt, ahogy a barátaink búcsúztattak minket. A reptérre is ők vittek ki, és páran még ott vártak, hogy elköszönjenek. A sok-sok integetés és búcsúzkodás után megkezdtük a beszállást a repülőbe. Madridtól Budapest 3 óra 20 perc, majd 13 óra várakozás éjszaka a madridi reptéren. Madridból Mexikó 12 óra 25 perc repülés. Mexikóban 2,5 óra várakozás, aztán repültünk még 4 óra 45 percet, hogy megérkezzünk Ecuadorba, Quitóba. Mindkét hosszabb repülőúton kaptunk vegán ételt, de nagyon pici adag volt. Szerencsére készültünk gyümölccsel és szendvicsekkel is. Éjjel érkeztünk meg Quitóba, és a reptérről taxival mentünk tovább a szállásunkra. Másnap, miután kipihentük magunkat, elindultunk a piacra. Az egész odavezető út is olyan volt, mintha végig a piacon lennénk, mert mindenhol az utcán árusokkal találkoztunk. A piacon már nem volt olyan sok minden, mert egy kicsit későn érkeztünk, de egy kedves hölgy mindenféle, számomra új gyümölcsöt megkóstoltatott velünk. Ezek szinte kivétel nélkül mennyei finomak voltak, úgyhogy be is vásároltunk nála. A mellette lévő standnál egy másik hölgy kókuszlevet árult. Annak ellenére, hogy amikor még Londonban egy vegán étteremben dolgoztam, én is lékeltem ilyen kókuszokat, sosem ittam még így ebben a formában. Így most egy régi vágyam teljesült. Van egy rész a piacon, ahol gyógyászati termékeket és gyógynövényeket árulnak. Láttam is pár ismerős növényt, mint csalán, kamilla és menta, de a többi újdonság volt. Vettünk is egy csokor nyugtató, energetizáló hatású gyógynövényt. Miután hazaértünk a sok finom gyümölccsel, meg is kóstoltuk őket. Aztán elindultunk felfedezni az óvárost.
Ez a főtér, ahol most éppen egy tüntetés zajlik, rengeteg rendőr kíséretében. Most egy kakaó múzeumban vagyunk, ahol megismerkedhetünk a kakaótermesztés történelmével, ami 5500 éves leletekig nyúlik vissza. Nagy hagyománya van a kakaótermesztésnek Ecuadorban, mégis érdekes, hogy itt sokkal drágább a kakaó, vagy akár a csoki, mint otthon. Persze sokkal minőségibb is. A kakaópor gyakran darabos, konkrétan érzed benne a kakaószemeket, sokkal ízesebb és sötétebb. Lehet itt vásárolni mindenféle csokikat és kakaós sütiket, fagyikat. Ma még csak gyümölcsöket ettünk, és elég fáradtak is vagyunk, szóval kipróbáltuk a kítói Govinda éttermet. Nagyon szép maga a hely, ilyen belső udvaros, több generációs házat láthattunk az Encanto című mesében is. Nekem már ott is nagyon tetszett. Ez a hely egy családi vállalkozás, otthon és közösségi tér is egyben. A gyerekek vették fel a rendelést, az anyuka és az apuka készítette az ételeket, miközben a háttérben a krisnások imádkoztak és énekeltek. Nagyon jó áron, szép adag ételeket lehetett itt vásárolni. Ezeket rendeltük. Miután jól laktunk, sétáltunk még egyet, majd nyugovóra tértünk.